Üdvözlök mindenkit, Kerényi Kata vagyok, ez pedig a Multikulti, a Katafóra összkulturális podcastja, és a mai vendégünk Szőlősi Nagy András, hidrológus. Örvendek, hogy itt lehetek. Én is örülök, hogy itt vagy. Azért hívtunk meg, mert hogy írtál egy könyvet, ez tavaly jelent meg a Tipotex kiadó gondozásában, és ez egy nagyon különleges könyv több szempontból. Egyrészt egy tudományos munkaként is olvasható, másrészt olvasható úgy, mint egy különleges korrajz a 20. század második feléről, a 21. század első feléről, amúgy meg egy önéletrajz. Melyik volt a fő fókusz, amikor dolgoztál rajta? Amire megkértek, van egy könyvsorozat, aminek az a célja, hogy öreg fosszíliák, akik úgy 70 plusz körül mozognak még, azok írják meg azokat a tanulságokat, amikre életükben sort kerítettek, vagy sikerült, vagy éppen nem sikerült. Na most, ha nem sikerült, tehát általában nem írják meg. És ezek a könyvek tele vannak kilométer hosszú képletekkel, a nagy ember ezt találta ki, mert ebből disszertált. Én ezt el akartam kerülni, mert ez biztos receptnek tartottam arra, hogy ne olvassák. Nem csak a pletykás részét akartam leírni, hogy mik történtek a szakmában, hanem főleg az, hogy hát egyfajta paraneiszisként működjék az ifjaknál. Hogy tudniillik, iszonyú sok hibát fognak elkövetni, mint hogy én is iszonyú sok hibát követtem el. Hogy abból valóban tanulhassanak, ha akarnak, de nem ilyen ráoktrojálós típussal, hanem kicsit mókásan, kicsit szórakoztatlan, kicsit röhögtetően, de érezzék meg, hogy a tudománnyal foglalkozni az óriási nagy szórakozás, de nem könnyű. Tele van buktatókkal, van, amikor éveket teszel bele valami, és kiderül, hogy az egész egy nagy rakás egyenlet. Úgyhogy ezt próbáltam elkerülni. De azon közben, hát mondjuk érdekes életem volt, ami visszanyúlik hát már Rákosinak nem voltam a kis dobosa, de azért bőven a Kádár korszakban. És tulajdonképpen ebben őszintén, ebben tényleg nincs kozmetika, kevés dolgot csináltam, mert nincs kozmetika, de ebben nincs. Megpróbáltam leírni, hát ilyen vagyok, ecce homo. Az összes hibámmal együtt, ami sok volt. De hát azt reméltem, hogy talán ebből valamit a fiatalabb közönség egy bájos röhögés mellett megtanul is. Azért ez egy karriertörténet is, méghozzá nem is akármilyen karrieré, mert hogy egy rákosligeti kisfiúból, aki azon gondolkozott, hogy miért van az, hogy néha kiárad a patak, amikor esik az eső, és néha nem, eljutottál egy nagyon magas diplomáciai szintig az UNESCO vízügyi vezetőségébe. Ez egy tudatos karrierépítés volt, mert a könyvben sokszor úgy tűnik, mintha ez egy sodródás lett volna. Igen, az volt, Kata. Ez voltak éppen sodródás volt, aminek nem álltam ellen. Engem kicsi gyerekkorom volt, Rákosligeten volt egy böhönc nagy árvíz, és nem értettem, hogy miért. Máskor is esett az eső, de semmi baj nem volt. Akkor meg iszonyatosan nagy gáz volt. Rákospatak kiárat meg egyben, és tulajdonképpen az érdekelt, ez 12 éves koromban, hogy mi történik az esővel. Ez egy abszolút triviális kérdés, leesik, és aztán utána. Hogy mozog a felszínen? Mi a talaj mátrix szerepe, ami a beszivárgást versus lefolyást szabályozza. Ez így volt, és ez érdekelte, de még jobban érdekelt a művészet. Tulajdonképpen festőnek és szobrásznak készültem egészen 17 éves koromig. És komolyan studíroztam ezeket a dolgokat. Nagyon nagy szerencsém volt, hogy találkoztam Barta Lajossal, aki európai iskolás szobrász volt, akinek megmutatom a rajzaimat, és mindig megdicsért. Hát nem volt egy magas növés ember, volt vagy 150, hogy milyen szép ez a paszpaktú, meg a kehet, enyhén racsolva. És amikor egyszer véletlenül elsült a kezem, és hát nem lenne talán túlzás azt mondani, hogy nem volt egy optimista kép, elég borzadályos tusrajz volt, kicsit expresszionista, kicsit szürrealista, akkor iszonyatosan lemart, hogy ezt még nem vagy elég öreg, menj visszarajzolni. Ő korrigált a rajzaimat. Rajta keresztül kerültünk be egy avantgárd társaságban, ami underground volt, tehát above the ground, mert a 4. emeleten volt egy lebukkadt lakásban, ahol találkoztam, akik tehát ma már a szent emberek közé tartoznak, szegény Bakimre, aki már elment, Nádler István, Kornis Dezső, Bálint Endre, szóval az akkori nagyokkal, de tiltottakkal. Ami pedig engem érdekelt, az, ami tilos. És hát aztán így
keveredtem át, egy kicsit ilyen pseudo-szürrealista dolgokat csináltam, míg nem aztán 17 éves koromban egy reggel felébredtem, és megnéztem, amit előző éjszaka festettem. Hát ez egy kicsit Salvador Dali, kicsit Yves Tanguy, elég borzadály volt, egy nagy kötőtűvel kiszúrnak egy szemet. Hogy ez miért érdekelt, azt nem tudom. De a szemkiszúrás az nagyon érdekelt. Nem lettem persze szemész. És akkor rádöbbentem arra, hogy ilyet még egyszer nem tudok festeni, és van egy baj. Tehetséghiány vagyok. Ez nagyon sokat segített. Akkor letettem az ecsetet, tust, minden ördög poklot, és onnantól kezdve semmit nem rajzoltam. De hát, ugye gyerekkori elfojtások azok frusztrálódnak, és az valahogy kompenzálást kíván, és így kezdtem el 23 éves koromban Judit feleségemmel gyűjteni. De azon közben a másik irányzat, hogy mi történik a csapadékkal, az elsővel a leesik, az felülkerekedett, nem nagyon volt más opcióm. És akkor beiratkoztam egyetemre. És ott végeztem. Ez egy igen szigorú képzés volt, de elég konzervatív, és mindig nem kaptam választ arra a kérdést, hogy mi történik az elsővel. Hát ott jobbra-balra dumáltak mindenféléket. Nagyon nagy szerencsém volt, hogy a professzorom egy csomó külföldi nagyágyút, ez még a Kádár korszak, hát mondjuk az új brezsnyevi periódusában volt, 67-68, 68-ban győzedelmesen megszálltuk Csehszlovákiát. Szóval az egész ambiansz és az egész légkör az olyan volt, hogy tiltakozni, és ezt nem szabad. Hát többek között olyan volt, hogy ki akartunk menni, ugye ez volt 68. augusztus 21-én, szeptember 15-én kezdődött a fél év, összejöttünk évfolyamtársak, hogy akkor most megyünk a szovjet emlékműhöz, a Gellért térre, és akkor elejzünk egy koszorút, vigyázba, vágjuk magunkat, és elénekeljük a magyar himnuszt. És akkor jött egy filozófia tanárunk, remek ember volt, Palota János, filozófus, aki azt mondta, gyerekek, előtte menjünk inni egyet. És akkor elmentünk inni egyet, Mészői tanszékre, a Mészői utca sarkán volt egy kocsma, ahol ilyen bőrkötényes, szénlehordó legények, meg a műegyetemi ifjúság találkozott, és nagy intellektuális viták voltak, és ott iszonyatosan berúgatott minket. De annyira berúgtunk, hogy elfelejtettünk elmenni tiltakozni. Na, ez segítette az, hogy ne rúgjanak ki minket a műegyetemre. Szóval mondom, a tanárom az sznobizmusból vagy nem, csomó külföldi nagyembert hívott ide, ez volt a 70-es évek hajnalán. Jim Doug, aki a szakmának egy szent embere volt, a Dublin Egyetemnek volt a professzora, és egyébként külügyminiszter egy ideig, és hát ő lett a példaképem. Nem tudtam, hogy közel 40 éven keresztül ő volt a védőangyalom szó szerint. Ez utólag derült ki, amikor írtam egy könyvet, ami tele van egyenletekkel, meg mindenféle ilyesmivel, tehát ez nem egy szórakoztató mi, amit neki dedikáltam. Kijött a könyv, ez Angliában jelent meg, és express postával küldtem egy kötetet a címére Dublinba, de felhívtam a lakását, tehát egy indiai akcentussal beszélő hölgy vette föl, és mondtam, hogy elküldtem a Doug professzornak egy könyvet, hogy legyen kedves átadni neki. Azt mondta, hogy ez már nem fog menni, mert hajnalban meghalt. Úgyhogy ő egy csodálatos ember volt, hát neki nagyon sokat köszönhetek. Ő volt az, aki anélkül, hogy tudtam volna, úgy terelgetett a pályán. De az ott a szerencsém, hogy egy csomó olyan emberrel találkoztam, akiknek voltak ilyen pásztori hajlamaik. Nem zavarták rám a kutyájukat, de azért úgy finoman terelgettek, hogy az egész életemben, nem csak a tudományos részén, hanem a művészeti részén is. Ami tudom, hogy unalmas, de hogyha akarod, akkor arról is beszélek majd egy kicsit. Hát aztán ez így volt. Az volt a szerencsém, hogy a végzés után el akartak vinni katonának, ami ellen nekem minden idegszállam berzenkedett, mert én egy abszolút pacifista vagyok, tetszőleges rezsébe teszem hozzá, és el akartak vinni Vietnámba, mert beszéltem angolul, közölték, hogy az elvtárs tervezve van. De akkor véletlen úgy hozta, hogy egy magyar miniszterhelyettesnek, aki elment az ausztriai Luxemburgban, akkor frissiben alapított nemzetközi rendszer elemzési intézetbe, ami a DETAN-nak volt a gyermeke, egy szovjet-amerikai közös vállalkozás.
azzal, és ez egy amerikai ötlet volt, George McBundy, a Nemzetbiztonsági Tanácsadó találtak egy zseniális, egyszerű, de zseniális ötlet, hogy próbáljuk összehozni a két Európát megosztó vasfüggöny mentén élő fiatal tudósokat, nyugatról és keletről, azzal a hipotézissel élve, ha a fiatal tudósok nem tudnak egymással beszélgetni, akkor no hope, akkor egyszer nem lesz megoldás, és bukkan az atombomba. És akkor Magyarország is tagja volt a úgynevezett szocialista országok között, és én akkor voltam 23-24 éves, és egy miniszterhelyettes elment oda, a magyar érdekeket képviselő, mint a delegáció vezetője, mert az intézet vízzel is akart foglalkozni, mással is, energia, élelmiszer, biztonság, elég sokkal. És ez víz volt, de hát ugye az akkor időkben a miniszterhelyettesek nem voltak poliglottak, míg a magyart is inkább hirdették, mint sem ragozták volna. Úgyhogy én elmentem kettős funkcióba, egyrészt egy bőrönthordónak, cipelnem miniszterhelyettes elvtárs, bőröngyet meg tolmácsnak. És akkor az ottani igazgató egy zseni volt, ez úgy volt a felállás, hogy az intézet elnöke az mindig szovjet volt, ez Germen Gvisjányi volt, aki a Koszygénnak volt a sógor, a Koszygén volt akkor az első miniszterelnök a szovjetben. A pandanya, a végrehajtó, az executive director, az pedig amerikai volt, és így volt a fékek és ellensúlyok, aki pedig a Harvardon volt a döntéstudomány professzora, Howard Reifa, egy abszolút zseniális ember. És akkor megkérték az intézetiek, hogy a miniszterhelyettes elvtárs tartson a Tisza vízgazdálkodási problémáiról, annak többszörű hasznosításáról, meg azokról a döntéselméleti modellekről, amiket használnak, egy röpke kis előadást. Aztán ez úgy volt, hogy nemzetközi főnöke, aki szintén ott volt, iszonyatos nagy bunkó, azt mondta, hogy miniszterhelyettes elvtárs, ez nem a te szinted, majd hagyjuk ezt erre a gyerekre. És akkor nekem ott kellett blattolnom 20 percet, tehát miről beszéltem a saját kutatásaimról. A másról nem is tudtam volna. És véletlenül úgy hozta, hogy akkor betoppant Reifa az igazgató, azt végighallgatta. És akkor odajött hozzám, és azt mondta, hogy hát jöjjön ki 3 hétre, és ezt a kis koncepciót, amit itten vázolt, azt írja le. Mondom, nem úgy van az, mert hát a kommunikációs rend az máshogy van, talán a miniszterhelyettessel kellene megbeszélni feltételes módba és kérő módba. Tettem hozzá pimaszul, nem volt mit vesztenem. És akkor Reifa odament a kávészünetben, mondom, egyetlen nyelvet nem beszélő minisztert, és elmondta, hogy ez nagyon érdekes volt, és ezt a kutatás irányt ők megpróbálnák kicsit jobban kifejteni, hogy kijöhetne 3 hétre ez a fiú, vagy ez a fiatal kutató. Hát nem nagyon volt mit tenni, mert a miniszterhelyettes voltaképpen be volt szorítva, Magyarország tagja akart lenni az intézménynek, aktív hozzájárulás, jött az ordri a politikai bizottságtól, hogy ezt kell csinálni. Így aztán véletlenül oda pattantam, és pottyantam. Először 3 hétre, akkor csináltam egy kis kutatási koncepciót, amit ott meg kellett vitatni, az úgy teszik, hogy megvették, akkor aztán abból lett 3 hónap, és a végén több mint 2 év. Na, az nagyon sokat segített a szakmámban, mert nem csak, hogy kinyílt a szemem, jól, hát nem nagyon volt bezárva, de élő kapcsolaton fiatal tudományos emberekkel nem nagyon volt. Nem is nagyon tudtuk olvasni a műveiket, ma alig-alig jöttek be újságok. Nekem az első cikkem még úgy jelent meg, hogy kicsempészték egy nemzetközi hidrológiai labba. Hát ezek ilyen idők voltak. Na és ez az időszak a JASZ-ban az szintén egy szemfelnyitó volt, mert ez voltaképpen egy interdisziplináris intézet volt. Azzal a hipotézissel élve, hogy hát ez ma már plauzibilis, hogy minden mindennel összefügg. Az élelmiszerbiztonság függ a víztől, az ökoszisztémák függenek a víztől. Szóval én egy ilyen vizes 8-as voltam, aki nagyon vízen keresztül láttam a világot, és akkor hazajöttünk, Dani fiunk, akit ismersz, ott született, hazahoztuk a pelenkájába, használt pelenkájába Szolzsenyicínnek a Gulág könyve volt benne, ami akkor jelent meg magyarul. Úgyhogy voltak ilyen érdekes dolgok. Akkor többen, amikor visszamentem a Vitukiba, ami egy kitűnő intézet volt, a Vízgazdálkodási Tudományos Kutató Intézet, akkor többen rám néztek, nem csináltunk egész nap semmit, hogy csócsóztunk, de óriási én csócsóbajnokság voltam, és
az csocsózás közben mindig rám néztek, nagy gülű szemekkel, és feltették a kérdést. Hülye vagy te? Miért jöttél haza? Nem mertem nekik megmondani az igazat. A könyvben leírtam, így 50 év után, hogy voltaképpen 2 dolog miatt. Az egyik a nyelv, a másik pedig a magyar kultúra. Az úgynevezett magas kultúra. Nem a paradicsom, piros, nem sárga típusú, ilyen kocsmai szintű argumentáció. És erre utalsz a könyv címével is, mert hogy egy Esterházy idézet a könyv címe, vagy egy Esterházyra való utalás a könyv címe, az előrejelzés nehéz dolog, különösen, ha a jövőre vonatkozik. Igen, ez nem egészen Esterházy, ezt a Niels Bohr mondta. Oh. Niels Bohr az atomfizikus, aki az első atommodellt csinálta. Na most jól kapizsgálsz, mert nekem az Esterházy hatalmas kedvencem volt. Amikor megjelent a Pancsikós finta, azt nagyon szerettem, ez volt 1970-ben. Úgyhogy ebben van Esterházy idézet Dögivel, ami nem véletlen. Ugye Esterházy eredetileg matematikus volt. Tehát ő egészen különleges módon ötvözte magában a bölcsészetet és a matematikai megközelítést. Akkor nagyon hasonlóan gondolkodtak. Tehát, hogy ráismersz arra, amit ír. Abszolút. Valószínűleg akkor nem tudtam, de nagyon szerettem az írásait, a belső kontroverziókkal, a maga didaktikájával, a elképesztően gazdag szókincsével, a hihetetlen izgalmas mondatfűzéseivel, ami a barokkostól kezdve a reformkorig. Hát ő úgy játszott a nyelvvel, hogy az iszonyatosan érdekes volt. És hát ez átjött, mert amikor, hát ez még az antivilágban volt egy bohó tudományos fokozat, úgy hívták, hogy kandidátus, ami azt jelenti, hogy jelölt. A Magyar Tudományos Akadémia adja ki, hát az szovjet mintára ment az egész. És akkor írtam egy kandidátusi disszertációt, aminek minden egyes fejezete élén egy Esterházy Péter idézet van, ami hát teljes ellentétben azzal, ami ott van. De pont ez volt a lényeg. Ezt nem értették az opponensem, akik iszonyatosan lehúztak ezért, hogy mit keresnek ezek az oda nem illő firkálmányok az egyes fejezetek részén. Most ez volt az egyetlen dolog, hogy bele tudtak kötni, mert nem értették a dolgot. Tehát aztán az addig ment, hogy a vita, amit én egy jó kis diskurzusnak tartottam, nem is volt vita, végén a bizottság azt javasolt, hogy ezt fogadtassék el nagy doktorinak. Ami hát egy nagy durranás, mind a mai napig. Az ilyen porosz-orosz marhaság. És hát aztán ez így lett, a Nagyhatalmú Tudományos Minősítő Bizottság elfogadta. Azt. Ketten voltunk így, a Lovász Laci meg én, akinek rögtön nagy doktorit adtak. Hát nézd, azzal pénz is jár. Na most innentől kezdve ezt én nem szerettem. Mert nem akartam, hát ha nem is jól, de legalábbis fizetett prostituált lenni. Úgyhogy én nem vettem fel egyetlen akadémiai vasat se. Ez azért kellett, ez a titulus, hogy én akkor utána egyetemi tanár lessek, ami életem nagy vágya volt, azért, mert Jim Dug volt a mintaképem és a védőszentem, és valahogy szimulálni akartam az életét. Hát ez így volt. És ez elég jól sikerült, és most is tanítasz, ugye? Persze, nem. Hát már 3-szor nyugdíjba mentem, de még tanítok most is, amit hát nagyon szeretek. Tudod, Kata, ez olyan, mint a kápszerűre, nem lehet lejönni. Szóval ez hát persze az embernek az agyi képessége, ezek exponenciálisan romlóban. Tudod, amikor mi voltunk, és ez egy borzasztó mondat, amikor mi voltunk fiatalok, úgy 20 és 30 között, akkor számunkra a tudomány az nem csak, hogy intellektuális izgalmas volt, hanem bármennyire is furcsán hangzik, a kilépés lehetősége a sztalinista világból. Tudnék, akkor létezett ugye 3 évente lehetett kimenni Európa kulturáltabb, hát nem talán kultúrából szerencsésebb részébe, kivéve, ha tudós voltál, és egy konferencen elfogadták egy dolgozatot, akkor volt a tudós valuta intézménye, amivel lehetett menni. Úgyhogy ez is, erről nem szívesen beszélnek az emberek, de ez is egy motívum volt, mert ki akartunk törni abból az ártságból, ami itt volt. Hát a Brezsnyevi évek, a Kádár korszaknak az úgynevezett konszolidált évei,
főleg a prágai események után, semmi sanszot nem mutattak arra, hogy itt valaha, valamikor valami is változni fog. Egy unalmas pocsolya volt az egész. Tehát abban mindenképpen ki akartunk törni. Volt, aki asszimilálódott, kedves egészségére, de volt, akinek minden idegszála berzenkedett ez ellen. Hát én az utóbbiak közé tartoztam. És most itt élsz Magyarországon, miután körbeutaztad és körbelaktad a világot. Tanítasz. Jó. És mit csinálsz még? Ápolom a műgyűjteményünket. Na most ugye én akkor kikerültem Ausztriába, akkor hazamentem Magyarországra, akkor elvették az útlevelem, az egyik kollégám állítólag írt egy bejelentést, hogy én azért jöttem haza, mert a CIA-nak dolgozom, és akkor az illetékes szervek ezt kivizsgáltak, és egy év után, de akkor még úgynevezett bordó, cucilista útlevelem se volt, egy év után rájöttek arra, hogy ez a hipotézis nem állja meg a helyét, és akkor onnantól kezdve szabadon utazhattam. Svédországban tanítottam, össze-vissza bankokban. Akkor Vitukéba kerültem, ott a tudományos nagysanyék lettem, vagy nagyon szerettem csinálni. De az már nem volt aktív tudomány, az már tudománymenedzsment volt. Én még nem, aztán felmerült ez a lehetőség, hogy UNESCO. Én akkor a bős nagymoros vita miatt mindenképpen el akartam innen menni, mert akkor a hazugság dömping volt, amivel nem tudtam együtt élni. És akkor az UNESCO-ban, hogy a Nemzetközi Hidrológiai Program igazgatójállását meghirdették. Engem, hát őszintén szóval nem nagyon érdekelt, meg úgy éltem, hogy semmi sanszom nincs erre. Általában 200-300 jelölt van egy ilyen pozícióra. És néha Láng István, aki akkor a főtitkára volt a Magyar Tudományos Akadémiának, inzisztált ahhoz, hogy akkor adjam be a pályázatom. Megkezdtem a titkárnémet, hogy töltse ki, mutassa meg, hogy hol kell állni, és semmi sanszot nem adtam az egésznek, őszintén szólva. És aztán egyszer fölhívnak Párizsba, hogy menjek ki, és akkor mentem Tajföldre, az Ázsiai Műegyetemre tanítani, egy kurzust, egy hónapig, bankokban, és akkor felhívtak, hogy jöjjek Párizsba egy napra. Hát megér egy misét, ezt már más is mondta, úgyhogy úgy mentem bankokba, egy Párizson keresztül. És akkor a személyzeti főnök fogadott, egy spanyol diplomata, aki azt kérdezte, hogy mikor jön. Mondom, hé, hát hova? Hát itt volt mindenem. És kérdeztem, hogy miután valószínűségszámítással foglalkozom, mi az esély annak, hogy én ezt megkapom, azt mondja, 5%, többi magától függ. És akkor a kezemben nyomott egy paksaméta papírt, hogy működik az UNESCO. Beültem a repülőre a De Gaulle-on, és akkor mentem bankokba. Nem ért a repülőgép ki a francia légtérből, amikor azt mondtam, na gyerekek, ez nem, ebből nem megyek én bele. Olyan adminisztratív, bürokratikus, hát a munkahogyi szabályzat. Na most az SMS, amit így hívnak magyarul, a szervezet és munkahogyi szabályzat, az nem a legszexibb olvasmány. Egyetlen nyelv, egyetlen országban sem. De hát aztán meggyőztek, hogy menjek. Az itteni helyzetem akkor már eléggé tarthatatlan volt, kaptam fenyegető leveleket, felhívott egy úr az intézetbe, elfelejtett bemutatkozni, de közölte velem folytott hangon, hogy logni fogsz, te rohadt. Na most ezek nem estek jól. Úgyhogy gondolom, hogy most egy kicsit kikapcsolom magam Magyarországról. 2 év, arról szól a szerződés 2 évre. De aztán ebben 30 lett, mert ezt mindig hosszabbítják azért, mert nem csinálom hülyeséget. Hát úgy tűnt, hogy nem. Na most ez egy hihetetlen érdekes dolog volt. Ez már nem volt analitikus tudományon szónak abban az értelmében, hogy ugye számítógépes modelleket építünk föl, hanem ez egy globális tudományos programnak a koordinációja volt, amit nagyon élveztem. Akkor kitelt az időm, én még abban a korszakban tartoztam, amikor 60 éves korban nyugdíjba kellett az ENSZ-től menni. Arra nem fülött a fogam, de volt egy intézet, aminek a létrehozásában bizonyos bűnös szerepem nekem is volt, Hollandiában, ami az UNESCO része volt, és meg lehetett pályázni a rektori pozíciót. Hát megpályáztam, és akkor azt elfogadtak, és még ott 5 évet ráhúztam. És azután jöttünk haza. És elparolod a gyűjteményedet, ezt mondtad? Hát aztán azt tudod, úgy volt, hogy ugye Judittal, feleségemmel elkezdtük 16 éves korunkban, nagyon pici léptékben, hát pénzünk se volt, semmi nem volt. De ismertünk a művészeket, akik tiltottak voltak.
És hát kuncsorogtunk, és hát itt a részletre való letagadásra vettünk munkákat, Bálint Endrétől például. A dolog akkor indult be, amikor kikerültünk Párizsba, és az volt az elképzelés, hogy a 20. század folyamán Párizsban élt magyar művészek, ott még felelhető munkáit begyűjtjük és hazahozzuk. Ez így is ment, de 2 év után hosszabbítottak, és 4 év elteltével döbbentünk arra rá, hogy az, hogy valaki magyar művész Párizsban, emigrációban, az legfeljebb pech, de nem műfaj. Uh-huh. És akkor azon gondolkodtunk, hogy lehet leszűkíteni a gyűjtés területét egy olyan még koherens területre, ami nem csak a magyarral foglalkozik, mert extra Hungária ezt vita, hanem mással is. Például a külföldiekkel. És akkor így esett a választás a geometrikus, konkrét, illetőleg konstruktivista művészetre. Amiből hát egy nagyobb acskanyag jött össze, aminek a 80%-a külföldi, de ebbe Dél-Amerika is van, meg Japánból sokat utaztam, és a 20% magyar. Most hazahoztuk, de hát ez túlnőtt rajtunk, ez egy pár ezer darab, ami padlástól kezdve mindenhol volt, raktárakban főleg. És akkor elkezdtünk kuncsorogni körbe, hogy érdekel ez valamilyen várost, mert az elképzelés az volt, hogy ezt mindenképpen közzé akarjuk tenni, a köz számára elérhetőnek, és egy idő után valószínűleg a köznek ajándékozva a dolgot, hogyha a dolog működik. Tehát ennek kulturális funkciót akartunk szánni. Hát meglátogatunk 1-2 polgármestert, akik nagy örömmel fogadtak, vacsora, jól berúgtunk minden, de aztán másnap nem történt semmi. Míg nem aztán 19-ben volt a budapesti vízvilág találkozó, aminek összes bűnömből én voltam a Nemzetközi Programbizottság elnöke. Ezt a programbizottságot, akik hát válogatott legények voltak, elhívtuk Tihanyba a zárónyilatkozatot megfogalmazandó, és akkor a füredi polgármester meghívta ezt a brigádot vacsorázni a Vitorlás nevezetű étterembe, ami az én ifjúköri dicstelen tetteimnek színhelye volt, ahol egyszer fizetés nélkül távoztunk. Nem tudtam kifizetni 10 korsos se. Ezt most elmondtam a Füreden a főpincérnek, hogy öröves kifizettem 50 év után. És akkor kérdeztem a polgármestert, hogy szívesen egyenlőre tartós letétként a városnak adnánk ezt a dolgot. Érdekel-e? Hát akkor folytattuk az ivászatot, és egy hónap múlva felhívott Bóka István, polgármester, hogy áll-e még az ajánlat. Hát, mint a majom annak a bizonyos szerszámnak. Úgy megörültünk, és akkor elkezdődött egy olyan folyamat, ami tényleg példátlan. Hát legalábbis itt a közép-kelet-európai kulturális szférában mindenképpen. Mert tudnélik, annyi önkéntes segítővel és segítséggel soha életünkben nem találkoztunk sehol a világon. Egy építész barátommal ültünk Hévízen egy szilveszteri, kiózanodó buli szaunájában, és mondtam neki, hogy hát ilyen van, a város ad 2 épületet, amit fel kell újítani, újra kell építeni, ne? És azt mondja, tehát ez egy baromi jó projekt, ebben én szívesen benne vagyok az irodámmal együtt. Ingyen és bérment az összes terület elkészítették. Szóval olyan, meg a várostól is, olyan támogatást kaptunk, ami jutott végül is arra, hogy ez a PPP konstrukció, a Public-Private Partnership, hogy tehát a közösség, város adott esetben, és egy magánember összeteszi azt, amilyen van a közösség javára. Úgyhogy az épületnek a felújítását, üzemeltetését, stábot, minden, azt a város, Balatonfüred finanszírozza, mi pedig a munkákat adtuk, és a kiállítási koncepciókat. Most az elképzelés az volt, és ez a mostani kiállítás is, ami van, hogy valahogy az demonstrálandó, hogy dacára a vasfüggönynek volt egy kulturális kommunikáció a nyugati művészek és a kelet-közép-európai művészek között. Nagyon gyors és tiltott, titokban, de történt. Úgyhogy ezért ennek a mostani tárlatnak, az állandó tárlatnak az a címe, hogy Európa összeköt. Most van 2 időszaki tárlat, ami egy évig működik. A fotokollekciónak egy tárlata, ami most a testről szól, annak különböző részeiről,
és egy másik tárlat, ami időszaki tárlat, ami Molnár Vera művészetének van szentelve. Ez már a második Vera kiállítás, amit a 100 éves születésnapjára terveztünk, de hát 6 héttel a születésnap alatt Vera azt mondta, hogy gyerekek, elegem van, és elment. Úgyhogy ezek vannak. Most nézd, Magyarországon kortárs művészetet eladni nem könnyű. Már az eladni azt idézőjelbe vett, kulturálisan sem. Mert volt egy kulturális hiátusz. Ez nem a Rákosival kezdődött, ez a Horthy Miklóssal kezdődött, ez a háború után kezdődött, ez a fasiszta rezsimmel kezdődött. Utána a dolog a mintázatot csak ismételte. Mint most is ez történik. Na hát rögtön 2 kulturális ajánlót is kaptak a nézőink, hallgatóink. Balatonfüreden akkor a Modern Műtár, a Szőlősi Nagy Nemes Gyűjtemény várja a látogatóit, és az olvasóit várja az Előrejelzés nehéz dolog, különösen ha a jövőre vonatkozik című könyv, ami a Tipotex kiadónál vásárolható meg. Szőlősi Nagy Andrásnak nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, és minden nézőnknek és hallgatóknak köszönöm szépen a figyelmet. Kövessenek minket továbbra is itt, illetve a katafóra.hu honlapon. Viszontlátásra, viszonthallásra. Köszönöm.